Petrovics Zajtánál beszélgetünk, iskolánk Arany János tehetséggondozó programjának 12. osztályos tanulójával. Kérlek, oszd meg velünk, hogy mi volt az első élményed, ami miatt úgy döntöttél, hogy iskolákat választod. Első élményeim között az Arany János tényleg szerepe, amikor először léptem át az iskola kapuit, és akkor megérintett egy ilyen csodálatos erő, ami ebben az iskolában van, amiről igazgató csak a lővei szellemeként referel. Sokat gondolkodtam egyébként rajta, hogy mi lehet ez a híres szellem, amiről útfélen hallhatunk. És azt tapasztaltam, hogy ez az iskola falai belüli emberi kapcsolatoknak a mélységét szimbolizálja. Tehát, hogy nem tudok elmenni a folyosón nélkül legalább egy mosolygó arcot látni, és ez az, ami engem megfogott, és ez az első élmény, ami engem ehhez az iskolához láncol. Tudjuk, hogy régóta zenélsz, és azt szeretném megkérdezni, hogy milyen közösségformáló erőket tapasztaltál ezzel kapcsolatban? A zene számomra a legkézenfekvőbb és legegyszerűbb önkifejező eszköz. Minden egyes zeneszámmal, akár csak egy érdekes dallammal, amit adhatok magamban a körülöttem lévő embereknek, és a kedvenc pillanatom mindig az, amikor láthatom, hogy ezt hogy fogadják. Tehát amikor felállok a színpadra, akkor látom így az arcokon, hogy tetszik, amit csinálok, vagy ha éppen nem, és egyébként ez is egy tök jó reakció, ez is sokat tud adni az emberhez. És pont ezért gondolom, hogy a zene által sokszor könnyebben megismerhetjük egymást, mint a szavakból, vagy éppen a tettekből. Ami egy csodálatos közösség formál, rengeteg kedves ismerős és barátot tudhatok magam mögött emiatt. És úgy gondolom, hogyha valaminek értéke van ebben az egész zenében és a zenei világban, akkor az ez. A lévében hogyan tapasztaltad meg, akár ehhez köthetően, akár ettől függetlenül a közösséget? Hát a zene kapcsán a lővei közössége egy nagyon sokszínű társaság. Nagyon sok és különböző műfajban mozognak itt a diákok, azonban egy igazán különleges kapocs mégis van köztük, ez pedig a lővei zenei műhely, ahol mindannyian egymással válvetve, akár egymással versenyezve próbálhatjuk ki magunkat a zene világában. Érdekes és szoros kapcsolatok kötődnek itt egyébként, amiket a legkönnyebben úgy tudnék leírni, hogy egy ilyen érme effektus van, tehát két oldala van. Az egyik az az, hogy ha ki kell állni a színpadra és valami nagyot kell alkotni, akkor a megfelelő alanyokat itt találjuk, mindegyikőjükkel egyébként az a közös munka. A másik az, hogyha eszemben dolgokat kell csinálni, abban is tökéletesen benne vannak. Tehát, hogy mindig jó érzéssel gondolok rájuk, és mindig jó érzéssel közös munka velük. Egyéb területeken mit tapasztaltál ezzel kapcsolatban? Kollégiumi lakos vagyok, tehát, hogy kollégista diák, és a sokszínű társaság itt hatványozottan igaz. Tehát, hogy itt nem csak egy iskolával, nem csak egy azonos érdeklődési körrel rendelkező diákok vannak, hanem a világ minden, az ország minden tájáról, sőt, akár külföldről is találkozunk emberekkel, akikkel szintén igaz a zene közösség formáló ereje, tehát, hogy a kollégiumi rendezvényeken elhangzó mondták, esetleg az esetleg énekések a folyósókon mindig így azt hatalmas bizonyságot teszik számomra, hogy igenis ez az üzenet, amiről korábban beszéltem, mindenkihez eljut. És mint mondtam, ez a legkönnyebb mód arra, hogy megismerjük másokat, és sokszor nem csak barátokat lehet így szerezni, hanem haragosokat is, főleg, hogyha este állunk neki énekelni. De mindenképp úgy gondolom, hogy a kollégium közössége ettől erős. A tagozat iránt érdeklődők számára miket tudnál kiemelni az élményeid közül? Az általam szerzett élményeknek egy fontos alapköve van, amit lehet, hogy nehéz megugrani, sőt, inkább kihívásnak is mondanám. Azonban, miután megtette az ember, egy nagyon nagy út nyílik meg előtte az Arany János programban, ez pedig a bátorság. Itt elég bátornak kell lenni az, hogy merjen az ember kezdeményezni, vagy esetleg csak részt venni a program által adott lehetőségekben. Ami egyébként egy maradandó élmény lesz, miután megtettük, szóval megbánni semmiképpen nem lehet. Csak igenis össze kell gyűjteni ezt a kellő mennyiségű kurázsot, hogy ennek megjelenjen, mert nyilván
egy új közösségbe kerülünk, ahol így igyekszünk megismerni a többiek magunk körül, viszont megvan a különös pikantériája a dolognak, hogy bennünket sem ismernek. És akkor ilyenkor jönnek ezek a szokásos tiszteletkörök, azonban ez mind bátorság kell. Úgyhogy én ezt üzenem azoknak, akik most terveznek felvételizni, hogy igenis bátran álljanak oda, és csinálják, amiben a kedvük lelik, mert nem fog nekik idő maradni benne soha, és nagyon közeli kapcsolatokat tehetnek ígyszer, ami nagyban hozzátesz ahhoz, hogy jól érezzék magukat így. Ha már a bátorságnál tartunk, az ormánságban hogyan tapasztaltad meg a közösség segítő erejét? Drága Iványival lakom, amely egy 3-utcás kis falu, alacsony lélekszámmal, és egy elég közeli példát tudnék felhozni ennek a kérdésnek a megválaszolására. A nyáron egy csúnya réges, nagyon nagy pusztítást végzett nálunk. A házainkat és a kertjeinket is nagyon elverte, és nagyon sok ház maradt sokszor. Hát több ízben tető nélkül, esetleg egy kis fóliával, amihez bár külső segítségét is kaptunk, a falu összetartás nélkül nem lehetett volna össze. Tehát olyan emberek is átmentek segítkezni egymáshoz, akik egyébként nem beszéltek egymással haragból, vagy van más viszály miatt. Amit azért tartok egy csodálatos dolognak, mert hogyha az ember nem számíthat senkire kritikus helyzetben, akkor csak elkeseredettséget vonz ez az egész dolog maga után. Azonban itt nem hagytunk senkit elveszni, és senkit sem belejönni a rossz helyzetbe. És jó érzés volt látni, hogy végigmentem az utcákon, hogy az emberek segítenek egymásnak, és mindezt önzetlenül teszik, tehát nem vártak el semmit cserébe. Maximum annyit, hogy akinek segítettek, ugyanúgy viszont azt a segítséget. És úgy gondolom, hogy ezekből a kis közösségekből lehet igazán magasabbra menni és építeni. Úgyhogy ezt a párhuzamot merem vonni az Arany János program is, és ezek a kisebb közösségek között, hogy minden közösség, ami így tökéletesen összekovácsolódik, vagy ha nem is tökéletesen, legalább egy ilyen homogén anyaggá válik, ami jól működik együtt, akkor elképzelhetetlenül nagy dolgokra képes, amire egyedül egy ember nem biztos, hogy az lenne, sőt. Te a saját életedben személyesen a segítséget hogyan éled meg? A segítség számomra egy érdekes fogalom, sok mindent jelenthet és sok mindent hordozhat magával. Amire én merek gondolni, és amit én teszek azért, hogy segítsek másoknak, az nem egy grandiózus dolog. Én sem tudok világokat megváltani és nagy köveket megmozgatni, azonban amit tehetek egy közösség tagjaként, az mindig az, hogy szeretettel fordulok embertársaim mellé. És ezt sem kell olyan romantikus értelemben érteni, csupán csak annyi, hogy sokszor egy mosoly, sokszor egy jó szó sokat segít azon, hogy valakinek szebbé tegye a napját. És úgy gondolom, hogy jó érzés számomra is az, hogy láthatom, hogy legalább valakinek mosolyt csaltam az arcára arra a fél másodpercre, amilyet nekem már megérte. A másik oldalt meg ennek a másik oldalán meg ennek a szeretetnek talán az a legjobb, hogy így senki nem érzi magát elvesztve, vagy elhontalanodva. Mindig látja, hogy így a társai, a közösség tagjai mellette vannak. És ez sok erőt adhat a mindennapi teendőkhöz, akár az iskolához, akár egy munkához, vagy csak akár egy feladathoz, amit el kell végezni. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ez a segítség számomra ebben nyilvánulnak, hogy mindig igyekszem szeretettel fordulni még a felé is, akiről sokszor úgy gondolom, hogy nem érdemelné meg. Melyik a kedvenc műfajod? Melyik az a műfaj, amit a legszívesebben játszol és mutatsz nekik valamit esetleg? Egy délszláv nemzetiségű faluból jövök, ahol elsősorban a tambor zene jelzi a prioritás és mindenki preferenciája. És ebben a műfajban sok olyan dalt találtam, amik kedves a szívemnek, és ezekkel is foglalkozom elsősorban, amelyek igazából Baranya megye déli részén kedveltek elsősorban, és leginkább. Azonban akár körömét
Lali benne, aki szereti a népművészettel foglalkozni, vagy éppen csak műkedvelő.